Na jó, az elektrifikáció nevébe. Sanyi kipróbálja két motorost. Komolyan gyors. Itt vagyunk Széldinamó falván. Fel fogunk szerelni egy inverterecskét. A kis széldinamók mellé. Hát itt nem most épp vihar előtti csend van. Na hali, szia, szevasztok, én Robi vagyok, és a mai videóban Sanyinál felszerelünk egy új invertert. Kövessetek, és meglátjátok. Visszük a glóriát az inverterhez. Hát ilyen zöld sárgánk van, majd megjelöljük. Jó az? Hát miért nem jó az? Jó vastag. És betesszük a kis inverterre. Ezt meg. Mi baj lesz? Nem fogunk hozzáférni a picike csavarhoz. Hát segítünk rajta, nézd Sándor. Igaz. Már le akartam kapni a söntöt. Nem bántjuk a rendszert. Annyira. Várj, hadd ide ki a szám először. Tartsam, nyomjam, húzzam. Jó. Tessék. Van egy fülbe mászom, vagy nem tudom mi a fejem. Jó. Van még neki? Ennyi. Applikáljuk be ugyanazt a csavarhúzót, kérem, mert már nem fér be. Silver megjárta, mert betett egy normál fejű csavarhúzót, és nem fér be. Nem engedi. Nem engedi eltekerni. Úgy hiszed, hogy tekered, de nem tekered. Na jó. Akuszál. Na bonts ki, és mérd ki, hogy mennyi kell neked. Kérem a kiáttért. Ennek meg is látom. Itt volt. Ilyenkor jönnek a manók és elviszik. A manók. Esküszöm, nem látom. Jó, megyek, hozok egy másikat. Megvan. Hát ez vagány, oda befér, ide nem fog. Én ezt meg is húzom. Ha ez így bement, majd csalunk a kardánból. Biztos. Ez volt a plusz. Plusz. Hosszabbat hagyja neki. Igen, hozzatok egy flexet. Jó, sikerült. Jó, az ugye készítem a másik felé. Szakszerű blankolás. Így csinálják a gyárba is. Schnitzerrel.
Várj. Hova tettem a piros tippalagot? Kék, az megvan, de a piros itt van a kezembe. Na de most ki kell jelöljük a pluszt, vagy a... Nem, a piros az nálam legyen. Vagy a pirossal jelöljük a pluszt. Tudod, nem mindegy. Nem mindegy. Főleg a földeléppel belehúzzuk. Na, persze, nem. Már nem adja magát olyan könnyen. Kéne egy másik típus. Nem csak összebodrozódott a szál. Csak belemegy? Belement. Ez már ott marad. Ezt ne piszkálj, még egyszer kiveszed, nem tudod így berakni. Ezt a mágában sincs. Ez 25-ös biztos van. Az éjszaka nagy vihar lesz. Azt mondják. És ha nagy vihar lesz, akkor dolgozni fognak a fejlődőre, és akkor már rátermelnek a rendszerre, és már rögtön ki is használom. Hogy? Na, feltesszük a kábel rögzítő elemet. Ezzel nem bírom elcsípni. Maradj el, Sanyi. Tényleg nem tudom, hogy annyi néznek. Csípd el először csak a fejt. Ja, mondta valaki, hogy nem tudta, mire való ez a kis lemezke. Ez arra való, hogy miután ide becsavartad alulra, ehhez lehet ilyen műanyag bilincsel hozzá bilincselni az akkumulátor kábeleit. Azért, hogy ne tudjon mozogni. És az a valaki, mikor azt mondta, hogy nem tudta, mire való, ő levágta flexel. Mert semmi értelmét nem látta, hát mondtuk neki, hát ez a aksi kábeleket fogja. Kékszik szalag esetleg? Manónál van. Én vagyok a Manó általában munkában is. Egy kis plusz fény oda. Láttam, akkor szép szál lapos csavarhúzót nálam. Egy ilyen villámszerelő típus? Aha. Ez hát a befér. Befér. Ja. Megtippem. Úgy.
Sanyi megérvényhüvelyezte a földelést. Megpróbálta. És be is fért. És meg is húzta. És jó is. Na jól van, Sanyi. Lássuk az első bekapcsolást. Lehet? A tiéd az első bekapcsolás. De szép kijelzője van. Nulla volt. És látod, hogy nulla volt. Hát, és már 230 volt. 231. 30. Jó. Na jó, akkor kezdjünk el a beállításokhoz. Nem adunk neki hálózatot, fogyasztót, semmit. Először beállítjuk a dolgokat. Ez az egyik legfontosabb. A használati utasítását el kell olvasni. El kell olvasni mindenképpen, fiúk, mert vannak, akik nem jól értelmezik a használati utasítást, és aztán még videót csinálnak belőle. Na, pont jó, hogy megnéztük, hálózatra van beállítva. Ez minden inverternél másképp van. Hát mi, hogy mondják, on fogunk menni, nem? SBU. SBU-n fogunk menni. Solar Battery Utility második beállítás, hogy Charging Current, hogy mennyivel töltheti az akukat. De várjál, csak ez utility is. Current and utility, ez az össz. Mennyivel töltheti az akkumulátoraidat? Hány 100 amperórád van? 350. 350, akkor beállítunk egy 30 amperes töltést maximumnak. 30 van, vagy 40? 30. Akkor APL, ez marad. AGM, az akkumulátor típus. Hát van neked AGM-ed, meg minden, mi USA-n hagyjuk, hogy majd mi beállítjuk neki, ahogy mi akarjuk. A hatos pozíció, auto restart, túlterhelésnél, az valami, hát ezen marad. Hetes, auto restart, over temperature, ez pedig így marad. 50 Hz. Na, Sanyi, ez nagyon eldöntendő kérdés. 230-at akarsz, 240-at vagy 220-at? A 220-nál, ellenállásnál, boilernél például kevesebbet vesz ki az akkumulátorokból napelemből. Például egy 2 kW-os fűtőszál, 220 volton csak 1,8 kW-ot papál. Akkor, és ha kevés a napelemed, akkor úgymond jobban ellátod napelemből. Ne elbírja. Menjünk vissza, ez a melyik volt a 10-es? Én is 220-on használom, mert nincs annyi napelemem, hogy tökre ellássam. Aztán ez pedig a 11-es maximum utility charging. Ugye nem akarod tölteni az akkumulátort hálózatból? Nem. Na, ezt levesszük minimumra, hogyha véletlenül belebolondulna, még akkor is csak 2 amperrel tudja tölteni. Következő, ezt meg kéne fogjad, mert lapoznom kell. Lapoznom kell, és akkor setting back point utility. Mikor álljon vissza hálózatra? Hány voltnál? Legyen mondjuk 24,2, maradjon hát az akció. 24,5 vagy 24. 24,5, az úgy szimpi. Na, itt állunk vissza hálózatra. Na, a következő kérdésem az lesz, hogy mikor állhat vissza akkumulátoros üzemmódba? 26,5, 27. Az úgy oké. Olyankor ő visszaáll, és akkor ő látja el a fogyasztókat. Ez pedig következő kérdés, hogy miből szeretnéd tölteni? Hálózat, napelem kombó, vagy csak napelemből? Csak napelem. Akkor Osó lesz a helyes válasz. Köszönöm a vízjátékot, Alarm Control. Akarsz-e visító hangokat hallani, mikor elmegy a napelem, vagy ilyesmi? Hát figyelmeztessen, hadd visítson, halljam. Visítson? Igen. Akkor még nem tudod, milyen hangja van, mikor visít. Nem baj, majd nyálazom a prospektust. Majd átnyálazod.
akkor ezt én döntöm el, ezt átállítjuk. Ez azt jelenti, hogy hol maradjon a kijelző, hogy az utolsó bepötyögöttnél, vagy mindig álljon vissza arra, hogy azt mutatja, hogy mennyi a hálózatban, mennyi megy ki a hálózatban a feszültség. Szerintem ez egyáltalán nem érdekes dolog, és jobb, hogyha ez, hogy világítson a kijelző, jobb, hogyha mindig az utolsónál következő bips, ez, hogy pityegjen, mikor megnyomom a gombot, 22-es overload bypass, ez az, mikor túl van terhelve, és már na se tudja mit csináljon, átküldi hálózatra az egészet. Ugye ez is marad, így, akkor 25-ös regisztrálja a hibakódokat. Na, a másik, hogy tudod, mi az a bulk charging, meg floating charging? Az egyik a cseptöltés, a bulk, mennyi legyen a cseptöltése, és mennyin tarts a cseptöltés után. Hát, fogas kérdés. 27.2, a másik pedig 28.2 a helyes válasz, Sanyi. A másik, mikor vágja el az áramot teljesen, mikor lemerült az aksi. Mondjuk, ha villany, áramszünet van, és lemerültek az aksik. Merülnek az aksik. Itten 20 volt van, de gondolhatjuk, hogy 24 volt van, akkor 23. Már meg... 23. Nem akarom megölni az aksikat. 23-nál el fogja vágni mindenki menő áramot. Azután meg nem tudom, mi történik. Szerintem itt fog sipogni, aztán már fogni fogod a hajadat, hogy hogy kell itten elcsendesíteni. Oké. Lássuk a következőt. Egalizálás. Ennyi volt. Ezeket a főbb beállításokat meg kell csinálni, mielőtt adunk neki hálózatot, meg minden mást. Hát más nem tudok mutatni, mert nincs rajta fogyasztó. Majd lesz. Megállítjuk. Na, akkor szóval itt ennyi lenne ez a videó, csak beállítottuk, felraktuk. Ha akartok többet is tudni, akkor menjetek át Sanyira, beteszem a linkjét a leírásba, nézzétek meg a videóit, és hamarosan feltesz videót a tesztelésről, hogy kínozza meg a kis invertert, hogy használja, szóval mindent fog itt nektek levideózni, hogy tetszik neki a kis inverter. Na szóval, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, lájkoljátok, és menjetek át Sanyihoz, és figyeljétek az inverter kínzást. Sziasztok!